Egyéniségek játsszák, emberek játsszák, ez egy emberi játék. Ezt úgy lehet igazán elismerni, hogy azt mondom, hogy a futball is szórakozás és nem sport, csak sportszerűen is lehet csinálni. Hát persze a jégkorongot, hát persze, hogy ismerem. De úgy máskülönben már én nem játszok vele. Ha valaki nagyon kezdő, akkor mondjuk egy szoros szettállásnál azért beremeg a keze még, ami már aki régebb óta játszik, azzal nem fordul elő, de ugyanakkor nagyon sok ügyes kezdőjátékos van, akik olyan dolgokat csinálnak, amivel meg lehet lepni a profi játékosokat is. Hát egy héten először is Szegeden vannak hetente 2-szer edzések, akkor mindenképp az hetente 2x3 óra, aztán a többségnek már saját asztala van otthon, úgyhogy végül is napközben hát 1 órát minimum naponta. Gyakorlatilag hetente vannak versenyek, ugye vannak a borsodi fordulók, Premier Ligák, úgyhogy hetente egyszer biztosan egy verseny és egy napot gyakorlok is. Der Tisch ist genau ganz anders als in Österreich, aber geschafft habe ich. Szervezéssel nagyon elégedett vagyok, szerintem ritkán van ilyen jó, mert meg lehet nézni, minden asztalon folyamatosan megy a játék, tehát nem áll a verseny. Most már itt is szervezett keretek között pénzdíjas versenyek, megpróbálják összefogni az embereket. Ennyiben jobbak a külföldiek, hogy sokkal régebb óta próbálják ezt profi szinten csinálni. Mert ahogy itt nézem, a profik tényleg nagyon jól játszanak, és ez már igazi sport, tehát amiről talán majd egyszer írni is lehet. De bárki elkezdheti. Valaki tehetséges, valaki nem. Ennyi a kritérium.
hosszú, 4 nap, nem tudom hány kategória, végig játszottuk az egészet. Reggel jöttünk, este mentünk, fáradt. Számítottunk, hogy jól fogunk szerepelni, de igazából csak az álmaimban szerepelt, hogy meg is nyerjük ezt az egészet. Én nagyon jól éreztem magam, és ezt még egy kicsit így fel kell dolgozni ezeket az eseményeket, de jó volt. Kicsit csalódott vagyok, de hát ez benne van. Van már országos bajnokságon elért első helyezésem, de ez különleges. Nagyon jól éreztem magam, a rendezvény nagyon jól sikerült. Szerintem mindenki nagyon jól érezte magát, és én különösen, mert meg is nyertem talán egyik legnagyobb kategóriát.